Sziasztok gyerekek! Megettem a vasárnapi ebédet, rántott halvót. Közben bekapcsoltam a tévét. A gyülekezet prédikátoráról lemaradtam, de bekerültem egy katolikus misére. És hát előtte gyerekkoromban rengeteget minisztráltam, akkor még latin nyelvű volt. Nem azt mondták, hogy méltó és igazságos, nem dignum et justum et. Nem azt mondták, hogy az Úr legyen veletek, hanem Dominus vobiscum, és azt kellett mondani, Naecum spiritu tuo. Azóta azért eltelt pár év, már több mint 50 év is, hogy én minisztrálgattam először. És ugye már más füllel hallgatom a misének a szövegét. És úgy megütötte a fülemet, vagy föltűnt, hogy ez másból sem áll, mint kérésből, könyörgésből, figyelmeztetésből, panaszkodásból, hogy nem tudom hányan jöttek ott ki a pulpitusra, és akkor mindenki egy mondatot fölmondott, hogy kérünk, Urunk, adj erőt a kormányunknak, és akkor utána rámondta a közösség, kérünk, Urunk, hallgass meg minket, és ezt elmondták vagy 20-szor. És ez egyre jobban csöngött a fejemben, egyrészt, hát nem süket az Isten, hát azt gondoljuk, hogy ha nem tesszük fölő hozzá, akkor nem hallgat meg minket. Hát milyen atya az, amelyik a gyerekét, egy jó szülő a gyerekének már még mielőtt kitalálja a baját, már akkor is tudja, Jézus ezt tanította, hogy tudja ő még mielőtt kérnétek, tudja atyátok, hogy mire van szükségetek. Mégis másról se szólt ez az egész. Hát nem süket az Isten, hogy elmondjuk 100-szor, hogy ezt kérünk, azt kérünk, és de hallgass meg minket, de hallgass meg minket. És ha már emberképű Isten, és azt gondoljuk, hogy nagyot hall, és nem hallja meg a kérésünket, hát gyerekek, hát akit szeretek, akkor ő vele is törődök, nem csak állandóan kunyerbálok tőle. Hát akkor miért nem kérdezzük meg, hogy és te oda föl jól vagy, jól érzed magad? Vagy nem fáj a fejed miattunk? Vagy mit tehetnénk, miért te? Hát ez ugye Kennedy is azt mondta egy éles beszédében, hogy ne azt kérdezz, mit tehetsz a hazádért, hanem te mit tehetsz a hazádért. Hát miért nem azon gondolkozunk, hogy mi mit tehetünk az Istenért, gyerekek? Nagyon egyoldalú ez az egész mise. És ugye mindenki mormolja a szöveget, és nem gondol bele a szavak értelmébe. Többször elhangzik a mise folyamán, hogy aki eltörölte Jézus feltámadásával, eltörölte az összes bűnt. Most valamivel később ugye megint azt mondják, hogy irgalmaz nekünk. Na de miért? Hát miért kéne irgalmazni? Hát ha egyszer eltörölte az összes bűnt, akkor be kell vizélni, el kell tüzelni a gyóntatószékeket a templomokban, mert nincs rájuk szükség. Megvan oldva a téli tüzelőkérdés. Akkor miért kell irgalmazni, ha egyszer Jézus eltörölte a bűnt? Akkor most eltörölte, vagy nem törölte? De ki teszi föl ezt a kérdést, gyerekek? Vagy csak elmegyünk, és akkor aztán mondjuk, mert ez a szertartásnak a szövege, gondolkozni már nem lehet. Panaszos, lehangoló volt, és akkor mutatták a végén a kolontári iszapömlést, és akkor azt mondja a narrátor, az első gondolat, ami bennünk föltámad, neheztelés Istenre, hogy miért engedted. Ja, hát mondom, köszönöm szépen. Még neheztelünk is az Istenre, hogy miért engedte. Mindent tőle függőnek tartunk, de azt nem tudjuk már elképzelni, hogy ő jobban tudja, hogy mi a jó nekünk, mint mi magunk. Szemrehányás. És akkor mutatják, hogy állatba mennek az emberek és kaparják. Szörnyű dolog, ez kétségtelen. De át kéne gondolni az Istenhez való hozzáállásunkat is, gyerekek. Sziasztok!